Sziasztok! Ez a RetroTech Hungary YouTube csatornája. A Sony 1984-ben mutatta be az első hordozható CD lejátszóját, a D50-est. Ez volt talán az első olyan hordozható zenelejátszó eszköz, amely szinte ugyanazt a hangminőséget biztosította útközben, mint amit az asztali CD lejátszóink az otthoni hi-fi rendszerünkben. A kazettás deckeket és walkmaneket összehasonlítva a hordozható kazettás walkmanekből soha nem lehetett igazán kihozni ugyanazt a hangminőséget, amit a komolyabb asztali társaikból. Habár kétség kívül voltak kivételes hangminőségű walkmanek is. Ezzel ellentétben a hordozható CD lejátszók az első pillanattól kezdve szinte ugyanazt a hangminőséget produkálták, mint amit az asztali CD lejátszóink. Nyilván azért itt is voltak különbségek, de a kettő sokkal közelebb volt egymáshoz. Természetesen a műfaj abszolút koronázatlan királya a Sony volt, de sajnos ők már sok évvel ezelőtt befejezték a gyártását a hordozható CD lejátszóknak, vagy ahogy akkoriban hívtuk őket, a Discmaneknek. Két dolgot tudunk tenni 2021-ben, ha a CD lemezeinket útközben is szeretnénk élvezni. Az egyik lehetőség, hogy veszünk egy jó öreg Sony Discmant, és imádkozunk, hogy az jó állapotban legyen. A másik alternatíva, hogy veszünk egy új eszközt, hiszen bizonyos cégek még mindig gyártanak ilyen lejátszókat. De mennyire megbízható és jó minőségű egy ilyen eszköz? Ennek fogunk utána járni a mai epizódban. Ebben a videóban a Hot CD903TF hordozható CD lejátszóját fogom bemutatni, amelyet a gyártó mint ingyenes termékmintát biztosította számomra. Ezt a lejátszót a Hongfutai E-Tech nevű cég gyártja Shenzhenben. Az, hogy mennyire komolyan gondolják a nemzetközi jelenlétet, mi sem bizonyítja jobban, mint az, hogy az Egyesült Államokban és Németországban is van szervizközpontjuk. A CD lejátszót egy ízléses, de egyszerű dobozban kapjuk. Nagyon tetszik a narancssárga színválasztás. A doboz fedelét leemelve rögtön a lejátszót pillanthatjuk meg. Ez alatt találhatóak a tartozékok, egy 3,5 mm-es jack kábel, egy micro USB töltőkábel és egy agyba dugós fülhallgató. Emellett találunk még egy használati utasítást is, angol, német, japán és kínai nyelven. Az angol leírás alapján a fordítás nem tökéletes, de azért érthető. Van a dobozban még egy garanciakártya is, amelyet, hogyha aktiválunk a hotaudio.com oldalon, akkor 18 hónap garanciát kapunk a lejátszóra. A CD lejátszó fekete műanyagból készült, az élén és a belsején egy bronzszínű betéttel. A műanyag tapintása egy kicsit csúszós, de nem új lenyomatmágnes, és a minősége is teljesen rendben van. A CD lejátszó tetején találhatjuk a fehér háttérvilágítással rendelkező LCD kijelzőt és az érintő gombokat. Nálam külön plusz pontot ér az, hogy a háttérvilágítás végre nem kék színű, mert nagyon unalmasnak tartom, hogy minden Ázsiából érkező hi-fi termék ezeket a szemkiégető erős kék ledeket használja. A gombok érintésérzékenysége kellően pontos, csak igen ritkán fordult elő, hogy a lejátszó elsőre ne értelmezte volna az általam kiadott parancsot. A CD lejátszó oldalsó élén találhatjuk meg a micro USB töltőcsatlakozót, a 3,5 mm-es fülhallgató kimenetet, a fedelet nyitó kapcsolót és az analóg hangerőpotmétert. Ez a megoldás egyébként nagyon tetszik, mert szerintem egy tekerhető gombnál nincsen természetesebb módja a hangerő megfelelő beállításának. A lejátszó alján nincs más, mint egy hold kapcsoló, amelynek az aktiválásával elkerülhetjük azt, hogy az érintő gombokat véletlenül megnyomjuk. Az 1800 mAh-órás lítium-ion aksi természetesen be van építve a lejátszóba, és a lejátszó megbontása nélkül az nem is cserélhető. Az akkumulátort 3-4 óra alatt lehet teljesen feltölteni, és körülbelül 10 óra lejátszási időt érhetünk el vele.
Menjünk végig a szolgáltatásokon, amelyeket ez a lejátszó nyújt nekünk. A gyári CD lemezek mellett képes lejátszani írott és újraírható lemezeket, valamint az MP3 és VMA formátumú fájlokat is. Az MP3-ak lejátszása során nem csak az adott szám sorszámát és az eltelt időt jelzi ki, hanem azt is, hogy hányadik könyvtárban járunk éppen. A könyvtárak között a bal felső gomb dupla kattintásával lehet előreléptetni, de ez meglehetősen esetlegesen működik, vagy legalábbis nekem többször is a hangzás módját sikerült állítanom a könyvtárváltás helyett. Az MP3 lejátszás közben nincs megszakítás nélküli lejátszás sem, tehát ha két szám egybe folyik, akkor is lesz köztük néhány másodperc szünet. Természetesen a hagyományos CD lejátszása közben ez flottul működik. A kijelző mellett található kezelőszervek logikusan vannak elrendezve és nincsenek túl bonyolítva. A jobb alsó sarokban található a bekapcsoló gomb, amelyet 3 másodpercig kell nyomva tartani ahhoz, hogy be vagy kikapcsoljuk a készüléket. Ha van lemez a lejátszóban, akkor bekapcsolás után azonnal elkezdi a diszkmenünk azt lejátszani. Sőt, a bekapcsolás után pontosan ugyanott folytatja a lejátszást, ahol az a kikapcsoláskor abba maradt. A lejátszó rendelkezik ugráskésleltető memóriával is, amely bár nem kikapcsolható, viszont tömörítés nélkül puffereli a hangot. Ez a funkció CD lejátszás közben 40, amíg MP3 lejátszás közben pedig 120 másodpercnyi rázkódást képes áthidalni. A CD futómű gumi lengéscsillapítókra van szerelve, ezzel tovább segítve annak a rázkódásokkal szembeni ellenállását. Érdekes, de megszokható tulajdonság, hogy amikor bármelyik érintőgombot megnyomjuk, akkor először csak a háttérvilágítás kapcsol fel, és az adott funkció aktiválásához még egyszer meg kell nyomni az adott gombot. A háttérvilágítás 30 másodperc elteltével automatikusan kikapcsol. Mindenképpen a gyártó részletekre való odafigyelését dicséri, hogy a CD lemezek eltávolítását segítendő bemélyedéseket képeztek ki a CD lejátszó tálcáján, így mind a 12 cm-es, mind a 8 cm-es lemezek egy kézzel könnyen eltávolíthatóak. A bekapcsoló gomb mellett találhatóak a hagyományos kezelőgombok, amelyek a számok léptetésére használhatóak, illetve a lejátszás pillanatmegállítás gomb is. A bal és jobb felső sarokban vannak az extra funkciókat működtető gombok. Az EQ-FM gomb rövid megnyomásával aktiválhatóak az olyan előre beprogramozott hangzásképek, mint a basszus-kiemelés, pop, jazz, rock és a klasszikus hangzás, illetve visszatérhetünk a normál hangképre. Ahogy azt korábban említettem, ennek a gombnak a dupla kattintásával lehet MP3 lejátszás közben könyvtárat váltani, de ez csak előrefelé lehetséges. Én minden esetre jobban örülnék egy dedikált gombnak, amellyel előre és hátra is lehet lépdelni a könyvtárak között. Az EQ-FM gomb hosszú megnyomásával aktiválhatjuk a CD lejátszóba épített FM transmittert. Ilyenkor az előre és vissza léptetés gombjaival tudjuk azt a frekvenciát kiválasztani, amelyen a zenénket sugározni szeretnénk. Ezzel a funkcióval egy jó öreg rádióra streamelhetjük a CD lemezeinket vagy MP3-ainkat, esetleg egy olyan autóban is tudunk CD lemezt hallgatni, amelyben már nincs CD lemezjátszó. Így jártam én is a 2019-es Skoda Octaviámmal, amelyben bár a helye még megvan a kesztyűtartóban a CD lejátszónak, de maga az egység már nincs. Sőt, ebben az autóban már AUX bemenet sincs, úgyhogy kábellel nem tudok rákötni semmit. Szóval, ha az a fixa ideám, hogy én CD-t szeretnék hallgatni az autómban, akkor ezzel a lejátszóval ezt megtehetem vezeték nélkül, méghozzá 2 különböző módon is. Az FM transmitter minősége megfelelő, bár a Bluetooth kapcsolatot egy hajszálnyival jobbnak hallottam, már amennyire ilyen körülmények között ez megállapítható. Az FM rádión keresztül alacsonyabb az elérhető hangerő is, de valószínűleg ez az FM rádió megengedett teljesítményével függ össze. Minden esetre tökéletesen működik. A jobb felső gomb nyomkodásával a lejátszási módokat aktiválhatjuk.
Ez alapvetően minden elképzelhető funkciót magába foglal, kezdve ugyanannak a számnak a folyamatos lejátszásától, az egész album ismétléseig, sőt, ez az MP3 lejátszás esetén az egész lemez vagy csak egy adott könyvtár ismétlésével is kiegészül. Ezen kívül még van intro módunk is, ami az albumon található összes szám első 10 másodpercét lejátsza, és a szokásos módon a dalok véletlenszerű lejátszása is lehetséges. A gomb hosszú megnyomásával aktiválható a beépített Bluetooth 5.0-ás transmitter. A CD lejátszót könnyen és gyorsan csatlakoztatni tudtam a környezetemben fellelhető eszközökhöz, beleértve az autóm gyári fejegységét, a JBL Flip 4 Bluetooth hangszórómat, sőt még az Apple AirPods fülesemmel is gond nélkül megtalálták egymást, bár ezen elég halkan szólt, ami inkább az Apple hibája, mert az AirPods-on nem lehet hangerőt állítani. Ami viszont külön tetszett, hogy nem csak egy buta Bluetooth transmittert kapunk, hanem a CD lejátszó ilyenkor vezérelhető is, tehát a számok léptetése vagy a megállítás és elindítás is működtethető a csatlakoztatott hangszóró kezelőgombjaival. Ez hatalmas előny például akkor, ha a lejátszó be van dobva a kesztyűtartóba, és számot szeretnénk léptetni, mert így nem kell vezetés közben ezzel foglalkoznunk, és az autó infotainment rendszerén keresztül is ki tudjuk adni a kívánt parancsot. Az FM transmitter használatával egy időben használható a CD lejátszó fülhallgató kimenete is, de Bluetooth használata esetén vagy a fejhallgató kimenetet használjuk, és akkor a csatlakoztatott Bluetooth eszköz elhallgat, vagy a Bluetooth használjuk, de akkor ehhez meg ki kell húznunk a fülhallgatónkat a lejátszóból. Az FM transmitter használatával tehát akár igazi multiroom konfigurációt is megvalósíthatunk. Hangminőség szempontjából a Sony DNE800-as Discmanemmel hasonlítottam össze. Azt kell mondanom, hogy semmi szégyenkezni valója nincs a HOT lejátszójának hangminőség terén, ehhez az annó felső-közép kategóriás Sony Discmanhez hasonlítva, ráadásul a Sonynál sokkal nagyobb hangerő leadására is képes. Az analóg hangerő szabályozás pedig nálam egy hatalmas plusz a Sony gombos megoldásához képest. A gyárilag mellé csomagolt fülhallgató hát nem igazán jó minőségű, erősen V karakterisztikájú, és a vezetéke mozgatás közben erős kábelzajt közvetít a fülünkbe, de hát alapvetően egy használható darab. Azt gondolom, ez egy kedves gesztus a gyártótól, hogy egyáltalán belefért a lejátszó árába ez a tartozék is. Van két dolog, amit viszont kissé zavarónak találok. Az egyik, hogy a lejátszóba épített erősítőnek van egy kismértékű alapzaja. A gyári érzékenyebb fülhallgatóval ez jól észrevehető, míg az ugyancsak a teszteléshez használt Sennheiser over-the-ear fejhallgatómmal szinte alig volt hallható. Alapvetően nem rontja az összélményt, hiszen nem a csendet, hanem a zenét hallgatjuk. A másik szerintem sokkal nagyobb probléma az az, hogy néhány hangosabb felvételnél a beépített hangzásképek némelyike torzítást okoz. Gyanítom, hogy az lehet ennek az oka, hogy a hangerőből nem vesznek vissza annyit, amennyit az EQ-val rápakolnak, és emiatt a hangosabb felvételek torzítanak. A CD lejátszó alapvetően jól szól ezek nélkül a hangzásjavító funkciók nélkül is, és én személy szerint még az életben nem használtam ezeket a gyári EQ-kat semmilyen lejátszón, hiszen amúgy is csak elrontják az eredeti felvétel hangzását, de akinek ez fontos, az jó, ha tudja, hogy ez a funkció még egy kicsit kiforratlan. Összességében egy 100 eurós lejátszóról beszélünk, ami úgy gondolom, hogy egy kicsit több mérnöki törődéssel szinte tökéletesre csiszolható lehetne. A legnagyobb hibája szerintem az a gyári hangképekkel kapcsolatos torzítás. A mély hangkiemelés és a pop hangkép tökéletes, de a jazz, a rock és a klasszikus hangkép a hangosabbra kevert felvételeknél torzít. A jó hír az, hogy mivel a gyári füles amúgy is jelentős mennyiségű mély és magas hangkiemelést végez, ezekre a hangképekre még annak sincs igazából szüksége, aki
több basszust szeretne. A beépített erősítő alapzaja, ahogy említettem, igazából csak a gyári, érzékeny, agybadugós fülhallgatóval hallható, és ha egy komolyabb fejhallgatót csatlakoztatunk, akkor ez a probléma elhanyagolható. A hangminősége összességében eléri egy hajdani felső-közép kategóriás Sony szintjét, azt leszámítva, hogy az abba épített erősítő még több mint 10 év elteltével és az elfáradt alkatrészek ellenére is teljesen csendes. Ha ezekkel az apró hibákkal együtt tudtok élni, akkor mindenképpen ajánlom ezt a lejátszót, mert az, amit ezért a pénzért végül kapunk, az sokszorosan felülmúlja az általam felfedezett hibákat. Amit én, mint jövőbeni fejlesztést szívesen látnék, az egy dedikált gomba könyvtárváltáshoz, esetleg egy pontmátrixos LCD vagy egy OLED kijelző az MP3-ak címének, vagy a CD text kijelzéséhez. Mindezeken felül számomra akkor lenne igazi svájci bicska ez a játékos, ha a fülhallgató kimenetében még egy optikai kimenet is bele lenne integrálva, hogy lehessen hordozható CD transportként is használni. Szóval, ha a HOT a jövőben a már kiforrott és jól működő részletekre koncentrál, és továbbfejleszti ezt a lejátszót, amit én egy nagyon jó kiinduló pontnak tartok, akkor egy igazán figyelemre méltó terméket rakhatnak le az asztalra. Minden esélyük megvan rá, mert a néhány korábban felsorolt apróságot leszámítva nem nagyon találtam hibát ebben az eszközben. Mindenképpen ajánlom annak, aki azon gondolkodik, hogy szeretne egy decens hordozható CD lejátszót, de nem akar kockáztatni egy több mint 10 éves használt cuccal. 18 hónap garanciával a zsebünkben ugyan mi baj történhet? Ha kérdésetek van ezzel a videóval kapcsolatban, akkor tegyétek fel a videó alatt, vagy a Discord szerverben. Amennyiben tetszett ez a videó, akkor ne felejtsétek el lájkolni, ha pedig még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, és amennyiben megtehetitek, támogassátok azt a Patreonon vagy PayPal-on keresztül. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket!